ez az újtan még látszólag úgy indul, mint a többi. De mégsem úgy, és a biogeográfia kurzus sem úgy indul, mint a korábbiak. A leglényegesebb, egyben örvendetes eltérés az, hogy végre van biogeográfia könyvünk. Nem véletlen, hogy egy kicsit nehezen emeltem föl, mert ez valójában nem tankönyv, hanem egy vastos kézikönyv. Ennek az anyagát valószínűleg egyetlen vizsgáztató sem fogja soha számon kérni, egyetlen egy hallgatótól sem, ebben a terjedelemben, ebben a formában. Őszintén be kell vallanom, hogyha engem részletekbe menően elkezdenének ebből a könyvből kérdezni, nyilvánvaló, hogy én sem emlékeznék minden részletre, lehet, hogy én is meg lennék buktatható ebből a könyvből. Tehát ez a könyv nem tanulásra, hanem tanulmányozásra való. Nem véletlen az, hogy az angol is megkülönbözteti azt, hogy learning, illetve studying. Tehát a study, a tanulmányozás, ez az, amire ez a könyv való, nem megtanulásra. A megtanulandó dolgok a prezentációkon vannak, és hogyha a prezentációkban nincsen valami kellő részletességgel érthetően kifejtve, akkor itt van a könyv, utána lehet nézni, a könyvnek van egy több oldalas részletes tartalomjegyzéke, van részletes névmutatója, tehát akit valóban érdekel a téma, vagy le akar egyszer vizsgázni belőle, akkor utána tud nézni. Miért biogeográfia? Mindenek előtt azért biogeográfia, és nem külön növény- és állatföldrajz, ahogy ez korábban a 20. század jelentős részében volt, mert a biológia különböző területein az egyet fölötti szerveződési szinteket tárgyaló biológiai tudományokban is érvényesülnek az integratív tendenciák. Ennek volt a biogeográfiában egy kiváló képviselője, Udvardi Miklós professzor, dinamikus állatföldrajza közvetlen elődje ennek a biogeográfia könyvnek, és éppen ő volt az többek között, aki rávilágított arra, hogy a növények és állatok elterjedésében vannak olyan általános törvényszerűségek, olyan általános szabályok, amelyeknek evolúciós háttere van, a bioszféra történetével függenek össze, amelyek közös motívumok, amelyek együttes vizsgálatokat, együttműködő kutatásokat igényelnek, és a tudományos közlésekben is együttesen jelennek meg az eredmények egyre inkább. A biogeográfia tehát, ahogy itt az első dián látható, nem egyszerűen a tények rögzítése a növények és állatok elterjedéséről, hanem egyre inkább oknyomozó tudomány. Tehát a biogeográfia több, mint egyszerűen egy regisztráló, leíró tudományterület. Vannak olyan alapvető kérdései, amelyek mind a növényekre, mind az állatokra, sőt a mikroorganizmusokra is egyaránt vonatkoznak. A kérdés mindig úgy kezdődik, hogy miért? Miért fordul elő adott faj, adott növényfaj, adott állatfaj egy bizonyos területen? Ennek természetesen különböző, jelenleg ható tényezők lehetnek a hátterében. Tehát például éghajlati viszonyok, tehát például milyen szigorúak az adott területen a téli fagyok. A téli fagyok lehetővé teszik-e, hogy például az adott területen nem csak az például, hogy fügét vagy gyapotot lehessen-e termelni, hanem hogy milyen állatoknak, milyen növényeknek lehet a természetes előfordulásuk. Ennek a kérdésnek azonban van egy másik oldala, mint általában minden érvének, és ez pedig az,
hogy miért nem fordul elő az illető faj, akár növény, akár állatfaj egy adott területen. És ezzel a kérdéssel általában már közelebb jutunk az okokhoz, mintha csak az első kérdést tesszük föl. Gondoljunk csak arra, Magyarország területén jelenleg őshonosan például mocsárciprus biztos, hogy nem fordul elő. Ugyanakkor, hogyha megnézzük a mátra aljai ligniteket, amelyeknek ugye a fűtőértékük nagyon alacsony, emellett a használatuk erősen környezetszennyező, tehát ezek a lignit bányák, ezek gyakorlatilag már be vannak, vagy a legközelebbi jövőben be lesznek zárva, de ezeknek a lignit bányáknak az anyaga jelentős részben olyan mocsárciprusokból tevődik össze, amelyek valamikor a földtörténeti új idő, például a miocén időszakában itt éltek az akkor aktívan működő mátrai vulkánoknak a lábánál ilyen kiédesedett beltengeri beltavi lagunák mentén. Tehát valamikor itt voltak, miért nincsenek ma itt? Holott tessék elmenni a botanikus kerti tóhoz, remek állapotban levő mocsárciprusokat lehet látni. Tehát a mai éghajlati viszonyok is megfelelnének ahhoz, hogy megfelelő nedves élőhelyeinken nálunk mocsárciprusok tenyésztenek, nem tenyésztenek. Ennek történeti okai vannak, általában miért nem fordul elő, az nem csak arra világít rá, hogy milyen jelenlegi releváns környezeti tényezők vannak, hanem milyen történeti folyamatok játszottak le a bioszférában, közelebbi vagy távolabbi környékünkön, amelyek megváltoztatták az élővilágnak az elterjedését, a faji összetételét, a jelenlegi közösségekhez, életközösségekhez képest az akkoriak viszonyait. Tehát ez a második kérdés ezért nagyon lényeges, hogy megmutatja azt, hogy a biogeográfiának két irányban kell haladnia. Az egyik az úgynevezett ökológiai irány, az ökológiai kapcsolatú irány, amely a jelenlegi elterjedési határokkal, a határoknak a környezeti limitációjával, a limitáló tényezőkkel kapcsolatos. Ez az ökológiai ágú biogeográfia nagyon szorosan kapcsolódik a természetvédelmi biológiához, hiszen jelenleg élő populációk megőrzésének a feltételeiről, lehetőségeiről van itt szó. Ugyanakkor a biológiai sokféleség megértéséhez nagyon szükségesek azok a válaszok, amelyek a második kérdéssel kapcsolatosak. Tehát, hogy miért nem fordul elő, amelyek nem csak a populációknak a toleranciájával, ökológiai tűrőképességével, hanem evolúciós múltjával is kapcsolatosak. Tehát a biogeográfiának egy nagyon fontos szemléleti kérdése az, hogy mindig populációkkal, népességekkel, nem egyszerűen egyes egyedekkel foglalkozik. Hiszen tudjuk jól, hogy egyes elkóborló egyedek nálunk előfordulhattak olyan fajokból is, amelyeknek a folyamatos tenyészésére, tehát populációi itt létére nincsenek meg a megfelelő feltételek. Ezek lehetnek fogságból kiszabadult példányok, lehetnek kóborló egyedek, vagy lehetnek például madarak által elhurcolt magvakból kicsirázó olyan egyedek, amelyek tovább szaporodásához itt már nálunk nincsenek meg a feltételek. Ezek a feltételek gyakran
az itt élő életközösségek összetételéből adódnak, a különböző populációk interakcióival kapcsolatosak. Tehát a biogeográfiának nem csak populációkkal, közösségekkel is kell foglalkoznia, a közösség szintű megközelítés szintén a biogeográfia egyik alapvető sajátossága. Ha pedig itt vagyunk, akkor már látnunk kell azt, hogy a populáció genetikai összetételét, illetve a közösségek különböző faji populációkból való összetételét evolúciós történeti folyamatok határozzák meg, és ezeknek a vizsgálata pedig a biogeográfiát egyben egy evolúciós szemléletű tudományá teszi. Éppen a molekuláris módszerek előtérbe kerülése volt az, amely lehetővé tette, hogy az egyes populációknak ne csak az elterjedését és elterjedési változásait vizsgáljuk, hanem ezzel párhuzamosan, ezzel együtt megvizsgáljuk azokat az evolúció genetikai változásokat is, amelyek az elterjedési folyamatokkal, a szétterjedéssel, vagy éppen a kipusztulással kapcsolatosak. Tehát a filogenetikai szemlélet is a biogeográfiának egy nagyon fontos sajátossága. A biogeográfia a tényanyagát, ismeretanyagát részben nyilván a biológiából meríti, hiszen ismerni kell azokat a fajokat, azoknak a fajoknak a populációit, amelyek elterjedését vizsgáljuk. Megfelelő faji meghatározás nélkül hiteles adatok a biogeográfiával sincsenek, a fajok helyes meghatározása a biogeográfiában is elengedhetetlen alapkövetelmény. Ezek ismeretével lehet az elterjedési területeket pontosan föltérképezni, tehát az első pont A alpontjában látható tudományterület, az area geográfia, vagy areal geográfia, ahogy németesen is szokták mondani, ez az elterjedési területek földrajzával, az elterjedési területek földrajzi sajátosságaival foglalkozik. Hogyha megvannak az elterjedési képeink, akkor egyel tovább lehet lépni, tehát az elterjedési képek alapján, sokfaj elterjedési képei alapján már életföldrajzi régiókat lehet meghatározni, tehát a következő résztudománya a biogeográfiának az úgynevezett regionális biogeográfia, tehát a bioszféra egészén belül melyek azok a jól definiálható egyes régiók, amelyeket a fajok elterjedési képei alapján tudunk rendszerezni. A biogeográfiának ez, mondjuk ez a kettő, ez az áreaföldrajz és a regionális biogeográfia, ez a leíró része. Ezek azok a részek, amelyek nagyjából a 20. század folyamán is készen voltak, megvoltak, le voltak írva, le voltak fektetve tankönyvekben. A másik főpontunk a földrajzi fajkeletkezés ügye, amelyen már Darwin is sokat foglalkozott, sőt a darwini evolúciós felismeréseknek egy jelentős része éppen az ilyen elterjedési dolgokkal, elterjedési tényekkel, szabályosságokkal volt kapcsolatos. Ezeknek a vizsgálati módszerei kétfélék. Elemi szinten a molekuláris genetikai módszereket használjuk a populáció genetikai jellemzésére, illetve a változó
terjedésű populációk változó genetikai sajátosságainak, evolúciós folyamatainak a nyomon követésére. A másik lényeges módszer a filogenetikai módszer, amikor már nem egy-egy faj populációinak a genetikai markerei alapján dolgozunk, hanem megnézzük az egyes nagyobb monofiletikus egységeknek az elterjedés történetét, tehát ez a társtudomány, ez a filogenetikus életföldrajz, amely egyre inkább jelentőssé válik mind az állatok, mind a növények elterjedésének a kutatásában, sőt, azt kell, hogy mondjuk, hogy még az emberi rokonság, a hominidák elterjedés történetének, evolúció történetének a vizsgálatában is egyre jelentősebbé válik. Mindezeknek a jelenségeknek azonban keretet a bioszféra története ad. Tehát ezek a folyamatok mind a bioszféra történetének a nagy evolúció színpadán játszódnak le. A bioszféra színpadán jelennek meg, fejlődnek ki és terjednek el az egyes fajok és közösségek, és szintén a bioszféra színpada az, amelyről ezek a kipusztulási folyamatok során eltűnnek, például az utolsó jégkorszak után ilyen folyamatok határozták meg azt például, hogy az utolsó jégkorszakra jellemző úgynevezett megafauna ennek a nagy testi emlősei kipusztuljanak. A diának a végén sárgával kiemelve van még egy kulcsmondat. Ez a kulcsmondat a sajnos fiatalon elhunyt kiváló amerikai ökológustól, Robert MacArthurtól származik, és lényegében azt fejezi ki, hogy a bioszférában térben, időben ismétlődő mintázatok vannak. Tehát ahogy például a negyedik időszakban glaciálisok és interglaciálisok követték egymást, időben ismétlődő terjedési és visszaszorulási mintázatok, folyamatok játszottak le a bioszférában, és ennek következtében az elterjedési képekben is találunk szabályosan ismétlődő mintázatokat. Szabályosan, de nem tökéletesen ismétlődő mintázatokat. Tehát a predikció, a folyamatoknak az előre jelzése, tehát, hogy egy klímaváltozás esetén mi várható, az pontosan annak alapján jósolható meg tudományos alapossággal, hogy milyen eltérések mutatkoznak az ismétlődő mintázatokban. Mi okozza adott esetben azt, hogy ezek az ismétlődések nem szabályosak, hanem időben, térben eltérések mutatkoznak között. Ez, amit itt látunk, ez tulajdonképpen egy példagyűjtemény, hogy milyen fő kérdések lehetségesek az elterjedések vizsgálatával kapcsolatban. Tehát nem csak azt nézzük, hogy miért van adott fajnak itt vagy ott az elterjedési határa, hanem például egy nagyon fontos lehetséges kérdés az, hogy egy adott fajnak hol élnek a legközelebbi rokonfajai, és ebből hogyan tudunk arra következtetni, hogy ezeknek a fajoknak a közös ősei hol éltek például. Vagy melyek azok a növény- és állatfajok, amelyek a nagy regionális egységek elkülönítésére és a jellemzésére leginkább alkalmas.
vagy. Ugye tudjuk mindannyian azt, hogy az emberi civilizáció elterjedésével és kiterjedésével a természet közeli élőhelyek egyre inkább egymástól elszigetelté, tehát valóban szigetszerűekké váltak. Hogyha most megvizsgáljuk azt, hogy milyen módon népesedtek be az izolált óceáni szigetek, milyen feltételek múlik az, hogy ezeket az óceáni szigeteken hány faj tud túlélni, vagy milyen evolúciós folyamatok játszódnak le, akkor, amikor az óceáni szigeteken új fajok jönnek létre, vagy akár ki is pusztulnak, akkor látható, hogy van olyan kérdés föltevése a biogeográfiának, amelynek közvetlen referenciája van, például az izolált természetvédelmi területek megőrzésével kapcsolatban is. Akkor a következőkben most ugorjunk vissza egy kicsit a múltba. A múltban akkor tudunk először az élővilág összetételére vonatkozóan kézzel fogható, szemmel látható referenciákat találni, amikor megnézzük azt, hogy az ősember környezetében, tehát az Európába, Afrikából megérkező Homo sapiens környezetében milyen élőlények éltek. A Homo sapiens megjelenésének nagyon érdekes, nagyon jellemző sajátosságai vannak. A Homo sapiens megjelenésével együtt jelenik meg egy ősi művészet. Egy ősi művészet, amely az emberi szaporodással és az emberi szexualitással kapcsolatos. Gondoljunk azokra az agyag, vagy kőből faragott, vagy égetett agyag szobrocskákra, amelyek nagyjából olyan 40 ezer évvel ezelőtti időszakból datálhatók. Részben ezzel egyidejűleg, részben ezzel korábbiak vagy későbbiek, azok az állatábrázolások, amelyek egy nagyon fontos állategyüttest jelenítenek meg, az úgynevezett mamutszkepnek egy sajátos, magas primer produkciójú és változatos állat összetételű nagy zonális társulásnak az élő világával kapcsolatban. De ezek nem csak azt ábrázolják, hogy itt áll ez a bölény, hanem más ábra már azt mutatja, hogy ez a bölény egy földön fekvő ős vadászt akar felöklelni. Más jelenetet pedig dárdát íjak nyilat hordozó, futó lépésben közlekedő emberi alakokat ábrázolnak, amelyek különböző ezen a mamutszkeppen nagy csordákban, csapatokban élő állatokat üldöznek. Mit jelent ez? Az, hogy itt az embernek már a környezetével kapcsolatban egy új viszonya jelenik meg. Olyan formában, hogy a barlangnak a sötétjében, gyenge mesterséges fénynél, az az ősi Homo sapiens már képes fölidézni azoknak a jeleneteknek az időbeli sorát, amelyek a következő vadászat során fognak lejátszódni. Tehát egy olyan téridő szemlélet, amely absztrakción alapul, a
bekövetkezhető jelenségek időbeli egymás utánját ábrázolja, és amely egyúttal a saját belső világának a kivetítését jeleníti meg az ő külső környezetére, tehát egy olyan minőségileg új, humán környezet szemlélet jelenik meg, amely azután végighúzódik azokon az ábrázolásokon, ahol már pszichikus tartalmat, pszichikus jelentőséget tulajdonítanak az őket körülvevő állatvilág egyes képviselőinek, emberi tulajdonságokkal, emberi részletekkel ruháznak őket, mint ahogy egyes emberi alakokat pedig állati fejekkel kombinálnak össze, hasonlóképpen, mint mondjuk a középkori festészetben Hieronymus Bosch, aki szintén pszichikai tartalmakat kívánt megjeleníteni a képein. Tehát a környezet ettől kezdve már nem csak tárgyaknak, élő vagy élettelen objektumoknak a tárháza az ember számára, hanem egyúttal egy olyan világ, amelyben együtt él, és amelynek az ember elkezd pszichikus tartalmakat is tulajdonítani, egy merőben új viszonyt jeleníteni meg, jelenítve meg az ember és a környezete között. A következő váltás már akkor történik, amikor a tudományos megközelítés váltja föl ezeket az intuitív, gyakran mély pszichológiai hátterű megközelítéseket. Tehát amikor rendszerezni kezdjük az ismereteket, amelynek talán a legnagyobb alakja Arisztotelész volt, aki rögtön felismerte azt, hogy a világnak az egyes részei nem öröktől fogva olyanok, mint amilyennek ma látjuk, hanem ezek mind időbeli változásokban állnak, időbeli változásokban vannak, és ettől kezdődik tulajdonképpen a bioszféra megismerésének a tudományos kezdete. Ezek a tudományos kezdetek először úgynevezett Kräuterbuchok, tehát gyógyító növényekről szóló könyvek voltak, amelyek persze a növények elterjedésére vonatkozóan is számos ismeretet tartalmaztak. Ezekkel párhuzamosan megjelentek az állatok könyvek, német nyelvi környezetben például ezek a Tierbuchok. Ezek voltak azok, amelyeket magyarra is előbb-utóbb lefordítottak, tehát például ilyen Kräuterbuchok anyagát bőven felhasználta pápai Páris Ferenc, amikor az első magyar orvosi szakjelvű munkákat megalkotta, vagy amikor ugye Wolfgang France német munkáját szabadon fordítja Miskolci Gáspár egy jeles vadkertjében, amelyben persze bőven vannak olyan hiedelmek, vagy olyan sajátos erkölcsi tanulságok is, amelyek ma már inkább megmosolyogtatók. A nagy rendszerező korra ezután jön. A nagy rendszerezők egyúttal kezdetben nagy utazók is voltak, és ugye nem csak a cári udvarban dolgozó Gmelin és Pallas, de Pallas nyilván művész név, akik a sztyeppei és a taigai zóna növény- és állatvilágát kutatták, cári megbízásból, komoly anyagi fedezettel, nagy idő- és energia ráfordítással,
hiszen ezek a tudományos kutatások, leírások egyben az orosz birodalom transzurálni terjeszkedésének a hátterét is szolgálták, merre lehet olyan forrásokat találni az Uraltól keletre, amelyek a cári birodalom számára értékes források lesznek. Még a német Alexander von Humboldt is már a működésének utolsó fázisában szintén utazott ilyen megbízással Dél-Szibériába, hogy ott lényeges ásvány előfordulásokat találjon, amelyeket az orosz birodalom felhasznált. Linné is nagy utazásokat tett például Svédország sarkköri vagy sarkkörön túli területeire, Lapföldre. Ugyanakkor ő volt az, aki a növény- és állatrendszer mellett a növények és állatok elterjedésével kapcsolatban is kifejtette a nézeteit, mivel azonban mindig a teremtés elvű kutatók közé tartozott, és meglehetősen szó szerint értelmezte a Bibliának erre vonatkozó tartalmát, ő úgy gondolta, hogy itt tényleg édenszerű, ideális trópusi környezetben bontakozott ki az emberi civilizáció, és a civilizációnak a fejlődésével került egyre inkább északi területekre. Buffon Gróf, az ön nagy tudományos ellenlábasa, nyilvánvaló, hogy e tekintetben is ellentétes nézeteket vallhatott, de ő neki már rendelkezésére álltak olyan adatok, amelyek alapján ő tudhatta azt, hogy Közép-Európának az északi részein olyan növények élhettek és olyan állatok, amelyek jelenleg már nincsenek ott, hanem sokkal délebbi elterjedésűek. Tehát ő úgy gondolta, hogy északi eredetű a növény- és állatvilág, a mérsékeltövi, sőt a trópusi növény- és állatvilág jelentős része is északi eredetű, a Föld történetének egy korábbi, melegebb időszakából származik, és az, hogy Dél-Amerikában és Afrikában például más a trópusi növényzet és állatvilág összetétele, azt ő azzal magyarázta, hogy ebből a közös északi központból olyan különböző utakon vándoroltak szét, amely egyúttal különbözővé is tette őket. Ő ezt még az emberre is vonatkoztatta, hiszen úgy gondolta, hogy a legnemesebb ez az északi emberfaj, és ez csupán degradálódott akkor, amikor délebbre hatolva ugye belőle kialakultak a hozzá képes szerinte alacsonyabb rendű trópusi népcsoportok. Tehát az evolúciós gondolatok ugye nála már megjelennek, de teljesen olyan formában, amelyeknek a mai tudományos alapjai nyilvánvaló, amelynek a tudományos alapjai mai szemmel nyilvánvalóan erősen megkérdőjelezhetők. Mégis ugye van egy Buffon törvény, hogy a látszólag, ugye éghajlatilag hasonló körülmények nem okozzák az egymáshoz hasonló összetételű növény- és állatvilág létrejöttét. És ezek után jöttek a nagy utazók és a nagy evolucionisták. Humboldtnak a munkássága önmagában is megérdemelne egy önálló előadás sorozatot.
különösen arra való tekintettel, ugye, hogy itt a 2019-es év kulcsfontosságú volt, ugye, Humboldt születése és halála miatt is, hiszen ez a nagy és ugyanakkor szerencsés csillagzat alatt született kutató, ugye, közel majdnem 100 évet, ugye 90 évet élt, és még magas életkorban is aktívan írta a nagy könyveit, munkáit, és lényegében a földrajzi alapú vegetáció tudománynak az egyik megalapozója volt, azzal, hogy megtalálta a párhuzamokat az észak-dél, a dél-északi, illetve a magassági növényzeti elterjedés között. A nagy dél-amerikai, illetve szigeti vulkánok övezetességéből tudott általánosítani a növényzet általános zonalitására vonatkozóan. Az általános övezetességnek ez az ábrázolása jelenik meg Humboldtnál, amely egyúttal azt jelenti, hogy ő valóban átfogó integratív látásmódú kutató volt. Az ő munkásságát sokban kiegészítette Alphonse de Candolle, francia botanikuskert igazgató és botanikus, aki fölismerte, hogy a növényzeti populációk elterjedésében nagyon jelentős tényező a hasonló környezeti igényű fajok közötti versengés, a kompetíció. Egyúttal rávilágított arra, hogy a fajok egy részének nagyon szorosan limitált az elterjedési területe, ezeket nevezte ő endemikus fajoknak, illetve általánosított az endemizmus, mint jelenség létezésére vonatkozóan is. Ő a Földön 20 olyan régiót állapított meg, amelyek az endemikus növényfajok magas száma alapján állapíthatók, meghatárolhatók körül. Ez egy meglehetően pontos eredmény, mert hogyha majd megnézzük a regionális biogeográfiával, hogy melyek azok a jelenleg világ természetvédelmi alap által nyilvántartott endemizmus központok, ezek jelentős mértékben átfedésben lesznek azzal, amelyeket ugye csak nem 200 évvel azelőtt ugye Alphonse de Candolle zseniális előrelátással már megállapított. Ugyanakkor fölismerte azt is, hogy az éghajlati viszonyok alapján lehetségesek olyan elterjedési típusok, amelyek a hideg övezetekhez kötöttek, és jelen vannak mind az északi, mind a déli póluson, tehát úgynevezett bipoláris elterjedésnek. Későbbiek folyamán az állatföldrajzosok bőven használták ezt a bipoláris elterjedésnek az elvét és fogalmát, tehát például a tengerparti parti madarak, vagy például a cetek elterjedésével kapcsolatban. Tehát termékeny gondolatok voltak ezek. Utána, amikor már teljesen földülen lett a tényanyag, mind a növényekre, mind az állatokra vonatkozóan, akkor jelentek meg azok a kutatók, akkor jelentek meg azok a munkáik, amelyek már területi egységekre próbálták felosztani a Földet. Itt mindenek előtt két teljesen különböző elvek alapján gondolkodó kutató emelhető ki.
Az egyik Szkléta, aki főleg a madarak elterjedését vizsgálta, és 7500 madárfaj elterjedése alapján állított föl egy területi rendszert a Földre vonatkozóan, tehát egy neogea és egy paleogea, egy régi világ és egy új világ, ahogy ő megállapította, és mivel ő teremtés elvű volt, ő úgy gondolta, hogy volt egy óvilági kreáció, egy óvilági teremtés, amelynek során differenciálódtak ezek a kontinensek és részletei, és van egy új világi teremtési folyamat, ugye, amely a nyugati féltekére jellemző. Na most, ez a 7500 faj, ez meglepő, ugyanis az a helyzet, hogy a jelenleg tudományosan leírt madárfajok száma az olyan durván 10 000-re tehető, az szerint, hogy a fajokat inkább felosztjuk a rokon egységeket több fajra, vagy nagyon összefoglaló egységeket, mert az alfajokat állapítunk meg, emiatt ugye vannak különbségek, a 10 000-es szám az nagyjából jónak mondható. Ehhez képest, hogy ő 7500 faj alapján rendszerezett, ez már az ő korában egy igen jelentős, elismerésre méltó tudományos teljesítmény volt. És hogy a ténybeli alapok valóban helytállóak voltak, az nem bizonyíthatja jobban más, mint hogy Alfred Russel Wallace, aki Darwin kortársa, illetve szellemi téren tudományos partnere volt, már evolúciós alapon lényegében hasonló területi egységeket állapított meg. Ez, amit itt látunk, ez a Wallace-féle állatföldrajzi rendszernek a képe. Ő a emlősök és a madarak elterjedésére alapozva az alábbi egységeket különböztette meg, és látható, hogy különös részletességgel foglalkozott ezzel a délkelet-ázsiai, ausztráliai szigetvilággal összekötött területtel, amely őt különösképpen érdekelte, és amelynek az állatföldrajzi viszonyait ő elsősorban a madarak alapján nagy részletességgel vizsgálta, de ennek a területnek a jellemző lepkefaunáját, elsősorban a pillangóféléket, a papilionidákat is részletesen vizsgálta, ahogy erről majd a regionális állatföldrajzban bővebben is szó lesz. Tehát ezt az elterjedési határvonal a Dél-Kelet-Ázsia, tehát az orientális vagy újabban indomalájának nevezett régió, és az ausztráliai között, ami elválasztja, ezt az ő tiszteletére nevezzük ma is, ugye Wallace vonalnak. Eközben azonban nem tétlenkedtek azok a kutatók sem, akik a jelenlegi elterjedési viszonyokat őslétani, illetve geológiai alapon kísérelték meg magyarázni. Adolf Grognard francia kutatónak az volt a szerencséje, hogy Párizs környéke egy olyan geológiailag nagyon sajátos terület, ahol nagy kiterjedésben vannak fosszíliákban gazdag mészkőlerakódások. Méghozzá édesvízi mészkőlerakódások, amelyek növényfosszíliákat, és egyúttal például kulcsfontosságú kétéltűek fosszíliáit is tartalmazzák.
Ő volt az, aki nagy kiterjedésben talált mérsékeltövi területeken trópusi erdetre valló növényfosszíliákat, tehát az európai kontinens vagy szubkontinens érintő földtörténeti klímaváltozásoknak az első jelentős leírója volt ős növénytani paleobotanikai alapon. Charles Lyell, angol geológus, akit a geológia atyának is szoktak nevezni, azért nagyon jelentős kutató, mert két kötetes hatalmas műve, a geológia alapelvei, a Principles of Geology, szinte tankönyvként, sőt szinte bibliaként szolgált a későbbi kutatói nemzedékek számára is. Mi több, az első kötete, ahogy megjelent, Darwin rögtön szertett erre a kötetre, és a Beagle cirkáló megtett földkörüli útjára magával vitte ennek a műnek az első kötetét, és ez nagyon sokban segítette őt abban, hogy amikor a földkörüli út során, például Dél-Amerikában fosszilis lajhároknak a maradványaira bukkantak, akkor a fosszíliák helyes értelmezésében őt nagyon támogatta Lyellnek a munkássága. Úgyhogy később az evolúció biológiai munkáiban megírta, hogy amikor adott sorokat leírta, akkor úgy érezte, minthogyha ő benne, Lyellnek a szelleme élt volna tovább, és az segítette volna őt a dolgok helyes megfogalmazásában. Na most Darwin fölismerései tulajdonképpen két nagyon lényeges csomópontra tagolódnak biogeográfiai szempontból. Az egyik a szigetek vizsgálata. Tehát közös eredetre valló, de valamilyen mértékben eltérő rokon szervezetek jelenléte az egymáshoz közeli, de egymástól mégis izolált szigeteken. Tehát a szigetek vizsgálata segítette őt abban, hogy az izoláció és szelekció, tehát a különválás és a különváltan eltérő módon szelektált, alkalmazkodott populációk elterjedési és egyben ugye faji különbségeit is értelmezni tudta. A másik. Darwin idejében már tudták azt a kutatók, hogy a Földön, a földtörténeti közelmúltban nagy eljegesedések voltak. És pont a szigetfaunák vizsgálata segítette Darwint abban, hogy megértse, miért és hogyan lehetséges az, hogy az északi tundrákon és a magas egységekben hasonló növény- és állatfajok fordulnak elő, de gyakran nem ugyanaz a faj, hanem egymásnak a közeli rokonai. Tehát Darwin az evolúcióra tudott következtetni az elterjedési tényekből, tehát az izolációból és szelekcióból következtetett az evolúciós folyamatokra. A tudományos fordulat akkor állt be, amikor a molekuláris genetikai vizsgálatok pont az ellentétes irányú dolgot tették lehetővé.
Tehát az, hogy az evolúciós folyamatot értsük meg, az evolúciós folyamatnak a genetikai markereiből értsük meg az elterjedés, mint folyamat. Tehát az elterjedést magát is, mint evolúciós folyamatot tudjuk értelmezni a molekuláris genetikai adatok alapján. Lényegében ezzel jutottunk el a mai viszonyokhoz. Tehát a darwini elveket látjuk így konkrétan az elterjedési területekkel kapcsolatban. Ebből külön szeretném kiemelni azt, hogy a különböző kontinensek jelenlegi fauna összetételbeli hasonlóságai korábbi összeköttetések alapján értelmezhetők, tehát például észak-amerikai és észak-eurázsiai elterjedési hasonlóságok és genetikai rokonságok a beringiai összeköttetéseken keresztül, illetve az az elv, hogy egy adott fajnak bármilyen nagy is a jelenlegi elterjedése, egy bizonyos kialakulási központból kellett kialakulnia valamilyen szétterjedési folyamattal, és amennyiben ez az elterjedési terület jelenleg már nem összefüggő, hanem széttagolt, akkor meg kell vizsgálni azokat a földtörténeti folyamatokat, amelyek ezt a szétkülönülést okozták, és amelyek egyúttal a genetikai változásokat is eredményezték az elkülönült populációkban. Erre vonatkozóan találta meg ő, ugye, a bizonyító anyagot egyrészt a magas hegységi vagy magas földrajzi szélességeken élő fajok esetében, ahogy ezt például láthatjuk a hófajok elterjedésében, vagy a konkrétan ezzel a térképen látható fehérletkefaj elterjedésében, illetve látható az is, hogy az európai magashegységi, tágabb értelemben alpin fauna is úgy viselkedik, mint egy óceáni szigetfauna, ugye ezek a kiemelkedő szigetek, amelyeket az eredetileg erdővel, majdnem összefüggő erdőségekkel borított nagy, nem magashegységi térségek egymástól izoláltak, tehát az erdő határ mint egy úgy működött, mint ahogy a szigeteket körülvevő óceán. Tehát ezek azok az elvek, amelyek már itt a Darwin munkásságában is világosabbá váltak, és amelyek a jelenlegi biogeográfiai gondolkodás módunkat is meghatározták. Na most ezután a bevezető után röviden nézzük át, hogy milyen részterületei vannak annak a biogeográfiának, amely ennek a fél éves kurzusnak az anyagát képezi részleteivel. Manapság már egyre inkább beszélünk nem csak globális éghajlatváltozásról, ami egyre inkább letagadhatatlan tény, hanem a globális biogeográfiáról is. A globális biogeográfiának ma már önálló magas impact faktor tudományos folyóiratai vannak, tehát érdemes ezt a globális biogeográfiát előre bocsátani, mint általános összefoglaló tudományterületet, ami az egész bioszférára vonatkozik.
Az utána következő rész az árja a földrajz, amely tehát a tényanyagnak a legnagyobb részét tartalmazza. Utána a biológiai sokféleségnek a földrajza, ez természetesen azt jelenti, hogy mivel a biológiai sokféleség a sokszintű, ugye a genetikai sokféleségtől kezdve a közösségek sokféleségéig, tehát ezek több szintű vizsgálatokon alapuló tudományterület, és utána jön az elemző, analitikus és dinamikus biogeográfia. Ennek az eredménye az, hogy hogyan határolhatjuk körül a bioszférának az egyes regionális egységeit, amelyek természetesen nem egyszerűen statikus egységek, hanem amelyeknek a földtörténetben dinamikusan változó határai vannak. Ahogy az előbb láttuk, ugye, a globális biogeográfia abból indul ki, hogy a bioszférának van egy nagyon fontos földtörténeti dinamikája. Ennek a földtörténeti dinamikának az alapja a lemeztektonika. A lemeztektonika nyilvánvalóan nem biológiai tudományterület, hanem a történeti földtannak az a része, amelynek az alapszintű ismerete, hangsúlyozom, alapszintű ismerete az, amely szükséges a biogeográfiai tényeknek a megértéséhez. Az alapja az a nagyon egyszerű tény, hogy a Földnek a szilárd kérge az csupán csak a Föld sugarának, ennek a vastagsága, ez a Földnek gömbé egyszerűsítve a Földet, a sugarának mindössze 2%-át teszi ki. Tehát, hogyha részleteiben megnézzük a dolgot, akkor azt kell, hogy lássuk, hogy amit mi így kívülről látunk a Földnek a domborzatán, ez tulajdonképpen ez a Föld rádiuszának mindössze 2%-át kitevő kéreg. Ez alatt van a Föld köpeny, és ezen belül van a mag. Mind a kettő azért bizonyos mértékig tagolódik, hiszen a Föld köpeny, amelyen belül cirkulációs folyamatok, tehát a Föld belső hője által táplált cirkulációs folyamatok vannak, ennek van egy olyan keskelyebb fölső része, ezt nevezzük asztenoszférának, amely asztenoszféra állandó dinamikus kapcsolatban áll a Föld kéreggel. Hogyan képzelendő el? Nyilván úgy, hogy a vulkáni működéssel az asztenoszférából megszilárduló kéreg jön létre, illetve ahol Föld kéreglemezek úgy ütköznek, hogy kéreglemezek az asztenoszférába kerülnek, és ott beolvadnak, akkor viszont a kéregből kerülnek szilárd, illetve beolvadó elemek az asztenoszférába, illetve vehetnek részt a köpenynek a cirkulációs rendszerében. Tehát ezek a dinamikus kapcsolatok vannak a kéreg és a köpeny között az asztenoszféra, mint dinamikus rendszernek a közvetítésével. Mi ennek a gyakorlati fontossága? Nyilván az, hogy a Föld kéreg nem egy abszolút szilárd valami,
hanem egy nagyon dinamikus geológiai képződmény. Nagyon egyszerű kísérlettel is lehet ezt szemléltetni, hogy ebben a köpenyben mi zajlik le. Elegendő egy ilyen nagyon egyszerű kis szemléltető kísérlet, hogy ezt lássuk. A Föld belső radioaktív bomlási folyamataiból termelődő energia az, amely mozgatja ezt a cirkulációs folyamatot, amelynek következtében anyag kerül a mélyebb rétegekből a felszín közelébe, ennek egy része ugye táplálja a földkéregnek a folyamatait, de ez nem egy veszteség, mert a földkéregből ugye a beolvadási folyamattal újabb utánpótlást kapnak a cirkulációs folyamatok, amelyek tehát hosszú földtörténeti korokon keresztül ciklikusan tovább működnek. A leglényegesebb ebben a történeti földtani részben az, hogy különböző kéreglemezek vannak. A kéreglemezek között vannak olyanok, amelyek óceáni kéreglemezek, és vannak kontinentális kéreglemezek. Általában azt lehet mondani, hogy az óceáni kéreglemezek, ezek nehezebb fémekben, tehát mondjuk minimum magnéziumban, illetve magnéziumnál nehezebb fémekben gazdag szilikátokat tartalmaznak. Régebben ezt a kéreglemez típust éppen szigma kéreg típusnak is nevezni. A másik a könnyebb kontinentális lemezek, amelyek alumínium szilikátokat tartalmaznak nagyobb mennyiségben, amelyek tehát nehéz fémekben szegényebbek, és amelyek éppen ezért alkalmasak arra, hogy fölé tolódjanak az óceáni kéreglemezeknek, illetve az óceáni kéreglemezek alá tolódhatnak a kisebb, fajlagos tömegű kontinentális kéreglemezeknek. Na most ezeknek a folyamatoknak, hogy ezek a kéreglemezek egymástól távolodnak, vagy egymással ütköznek, tehát például az arábiai lemez az afrikai lemeztől jelenleg erőteljesen távolodóban van, ugyanakkor az afrikai kéreglemez lassan közelít az eurázsiai kéreglemezhez. Az eurázsiai kéreglemez földtörténet utóbbi időszakában erősen közelített az indiai kéreglemezhez. Látható, és vannak olyan kéreglemezek, amelyek pedig egymás mellett elcsúsznak, tehát különböző kombinációs esetek lehetségesek a kéreglemezeknek az egymással való kapcsolatában. Nem nehéz kitalálni, hogy mik ezeknek a következményei. Ezek a földtörténet során folyamatosan ezek az érzékeny zónák, ezek a földrengések kipattanásának a központjai voltak. Látható, a színekből látható, hogy a legtöbb földrengés úgynevezett csekély földrengés, tehát csekélyebb, mint 70 km mélységű. Ezek a leggyakoribb földrengések, ezek lokálisan okozhatta komoly pusztítást, de ezek azok, amelyek nem okozzák, hogy úgy mondjam, a kontinensek vagy kontinens részleteknek az átrendeződését. Vannak mély földrengések, ezek azok, amelyek a térképen ilyen lilás színekkel vannak jelölve.
kérdése, hogyha némi fantáziával látjuk, ugye, ez Dél-Amerikának a nyugati partvonala. Az egyik ilyen mély földrengésre zóda, ez itt van az Andokban. Majd látni fogjuk a magyarázatát. A másik nagy földrengéses, ilyen mély földrengésre zóna, ez a Csendes óceán medencéjének a nyugati peremén van, ugye? Hiszen tudjuk azt, ugye a Fukushimai földrengés milyen jelentős károkat okozott, és milyen súlyos következményeket okozott például Japánban. Atomerőművek biztonsága szempontjából például ezek a földrengés dolgok rendkívül jelentősek, ebből a szempontból látható, hogy milyen kockázatos például erősen földrengés veszélyes területekre atomerőműveket telepíteni. Ha egyáltalán tovább lépünk, akkor már itt látjuk a magyarázatokat. Miről van itt szó? A dél-amerikai lemez, ez ugye egy kontinentális lemez, és itt van a Csendes-óceáni lemezzel szomszédos, úgynevezett Nazca lemez, és ez nagyon erőteljes nyugat-keleti elmozdulást végez, ugyanakkor a dél-amerikai kéreglemez pedig az afrikai kéreglemeztől távolodóban van, következésképpen a Nazca lemezhez ütközik, és ennek a lemez ütközési zónában gyűrődnek föl az Andok, amelyik az egyik legjelentősebb mély földrengéses zóna. A másik nagy földrengéses zóna pedig úgy értelmezhető, ennek az északi része, tehát a japáni Szahalin-szigeti kamcsatkai része, ez egy ilyen erősebb, szintén erősebb vulkánikus övezet. Itt az eurázsiai lemez ütközik a nyugati irányban, földtörténeti értelemben gyors mozgást végző pacifikus lemez. Látható tehát, hogy a kéreg lemezeknek ez a dinamikája, ez a jelenlegi életünkre, a jelenlegi civilizációkra is komoly befolyással van, de ehhez képest még ugye sokkal nagyobb a jelentősége abban, hogy a nagy hegyvidéki rendszerek is mindig ilyen lemez ütközések, vagy lemez alábukásos földgyűrődések következtében jönnek létre. Tehát ezek formálják lényegében a Földnek az arculatát. Ez a kép annyiban több, mint a másik, hogy itt a háromszögek egyúttal jelzik a vulkanizmusnak a legjelentősebb övezeteit. A sekély földrengések nagyon sokszor olyan vulkánikus övezetekkel állnak kapcsolatba, ahol inkább csak sekély központú földrengések vannak. Szerencsére, az európai civilizáció szerencsére a mediterrán térség ebbe a típusba tartozik. A kéreg lemezeknek a vizsgálata abból a szempontból is igen fontos, hogy ez összekapcsolódott a földtörténet alapvető elméleti értelmezéseivel. Állandó kérdés volt az, hogy a földkélek folyamataira
jellemző-e bizonyos állandóság, állandóak-e a szárazföldek, állandóak-e az óceánok, és a történeti földtan kezdetben, nagyjából a 20. század közepéig azt vallotta, hogy ezek a földkéreg részletek viszonylag állandóak, az óceánok és a kontinensek helyzete a földtörténet folyamán nem vagy csak kis mértékben változhatott. Ennek a szemléletnek az összefoglaló nagy munkáját a bécsi geológus Leopold Kober adta meg, aki a földkéreg két különböző részeit különböztette meg, és a viszonylag állandó kontinentális részeket kratogéneknek vagy kratónoknak nevezte meg, ezzel azt állítva, hogy a kontinensek azok a földkéregnek viszonylag állandó, meghatározott helyi és helyzetű részei. Ennek a gondolatnak az alapja az a föltételezés volt, hogy a Föld belső hője lassú csökkenésben, kihúnyóban van. Talán érdemes itt az ember tragédiájának az Eszkimó színére gondolni, amelyik az emberiség jövője szempontjából meglehetősen szomorú, sőt tragikus képet fest, azzal, hogy milyen lesz a Föld, amikor majd kihűl, megszűnik a belső hője, és az egész Föld egy globális elégesedés állapotába kerül, ahol már csak az eszkimókhoz hasonló emberi létformák lehetségesek. Na most, hogyha a Föld valóban így hűl, ahogy föltételezték, nagyjából a 20. század első felében, akkor úgy gondolták, hogy nyilván a Földnek zsugorodnia kell. Hogyha pedig a Föld ideális esetben gömb alakú, ugye? A gömb az a szabályos test, amelynek legnagyobb a fajlagos térfogata az adott felülethez képest. Ha már most egy gömb alakú szabályos test zsugorodni kezd, a belső tömegével zsugorodni kezd, akkor egy olyan más szabályos test alakzat felé közelít, amelynek a legnagyobb a fajlagos test felülete, a lecsökkent belső térfogathoz képest. Ez a szabályos test pedig, mint itt az ábrán látjuk, a tetraéder. Tehát létrejött az úgynevezett tetraéder elmélet, amely azt mondta, hogy az eredetileg gömbhöz hasonló szabályos test zsugorodással egyre inkább a tetraéderhez közelítő alakot vesz föl, és ennek következtében annyi kontinens van, ahány éle a tetraédernek, és a tényleg stimmel, és annyi nagy óceán van, ahány lakja a tetraédernek. Tehát ez egy nagyon tetszetős mert látszólag egy egészen egyszerű és világos geometriai elve, térgeometriai elve épült.
Ezért volt nehéz dolga Alfred Wegenernek, aki úgy gondolta, hogy sem a kontinensek száma, sem a kontinensek helyzete nem meghatározott a földtörténet folyamát, hanem mindez állandó, dinamikus változást mondta. Wegener dolgát még ráadásul az is megnehezítette, hogy Wegener alapképzettségét tekintve nem geológus volt, hanem klímakutató, éghajlatkutató, és nyilván az éghajlattal összefüggésben, a növények és az állatok elterjedését vizsgálta, és a növény és állat fosszíliák elterjedéséből vont le éghajlati következtetéseket. De ezek az éghajlati következtetések, ezek egyúttal a földkéreg egyes részeinek, a kontinenseknek, a földrajzi helyzetének a dinamikájával függtek össze, tehát a következtetései messze túlnyúltak azon a területen, aminek ő hivatalosan a szakértője volt. Ez pedig a tudományos körökben nyilván kétkedést váltott ki, hogy hogy lehet az, hogy egy klimatológus, aki fosszilis növényekkel, állatokkal foglalkozik, olyan messze menő földtörténeti, geológiai következtetéseket von be, amelyek ugye romba döntik a korábbi elképzeléseket a kontinensek és óceánok állandóságáról. Néhány elterjedési tény. Az egyik elterjedési tény, amit itt látunk, ugye, fosszilis állatoknak a maradványai, amelyek összeköttetést mutattak Dél-Amerika és Afrika között. Ez egy nagyon tetszetős kép, ugye? Hiszen még a partvonalak is milyen szépen egymásba illeszkednek, mint hogyha egy ilyen varázsló rakta volna össze ezeket a kontinenseket, és látható, hogy az elterjedési képek teljesen szépen összefüggenek a fosszilis növények, állatok elterjedése képei, nagyon szépen mutatják azokat az összefüggéseket, amelyek a kontinenseknek, mint valami puzzle játéknak az elemeinként összeilleszthetők. Klíma vonatkozásban persze érdekes volt az, hogy egy hidegtűrő növényzeti típus kapcsolja össze a déli kontinenseket. Miért volt ez érdekes? Azért, mert a geológusok meg azt tudták, hogy a kontinenseknek ezen a déli végein valamikor a földtörténeti óidő vége felé, a perm időszakban, illetve a karbon végén és a perm időszakban egy hatalmas, több jelenlegi kontinensre kiterjedő eljegesedés volt. Tehát letagadhatatlan eljegesedésre vonatkozó nyomokat találtak Dél-Amerikában, Afrikában, sőt Indiában és Ausztráliában is. Tehát ezeknek a kontinenseknek ahhoz, hogy egy ilyen eljegesedés, mint a jelenlegi Antarktisz eljegesedése, de annak a többszörösének a kiterjedésében. Ez kellett, hogy összekösse ezeket a déli kontinenseket. És az elterjedési képek pontosan ezzel harmonizáltak. Tehát az eljegesedést követő zonalitást rajzolta ki a hidegtűrő magas páprányoknak, a glossopteriszeknek az elterjedése. Tehát a geomorfológiai bizonyíték és a fosszilis bizonyíték ugyanazt mutatta, hogy itt a déli féltekén
egy nagy kontinentális összefüggő rendszernek kellett lennie, illetve ehhez csatlakoznia kellett az északi kontinenseknek is egy innenlet Pangea keretében. Ráadásul még Wegenernek volt egy nagyon neves apósa, és ez pedig Köppen, a nagy német klimatológus volt. Tehát tulajdonképpen Köppennel együttműködésben jött létre az a új földtörténeti felfogás, rendszer, amely föltételezte egy Pangeának a létét, a Pangea déli pólusán egy hatalmas eljegyesedésnek a kialakulását, és mindezeket bizonyító fosszilis adatokat. Nagyjából csak a 20. század második felében jelentek meg azok a bizonyítékok, amelyek részben geológiai, részben paleobotanikai szempontból alátámasztották részleteiben is ezt a fölfogást. A kontinensek egyes részleteinek a vizsgálatából kiderült az, hogy melyek a kontinenseknek azok a részei, amelyek korábbi összefüggéseket bizonyítanak. Tehát láthatóvá vált a geológiai vizsgálatokból az, hogy Afrika tulajdonképpen geológiailag három részből tevődik össze, illetve még hozzá tartozó Madagaszkár is, ez válik le leghamarabb, és utoljára válik le, különül el Afrikától az arábiai tábla. Ugyanakkor az indiai tábla és további kontinens részletek azok, amelyek délről észak felé mozogva csatlakoznak az eurázsiai kontinenshez. Illetve arra vonatkozó geológiai bizonyítékok is vannak, hogy hogyan csatlakoznak egymáshoz geológiailag Afrika, Nyugat-Afrika, illetve Dél-Amerika bizonyos területei. A Szaharában végzett legújabb vizsgálatok igazolták, hogy eredetileg az Andok földgyűrődése előtt, az Amazonas folyási iránya a jelenlegivel éppen ellentétes volt az Afrikával való kontinentális kapcsolat időszakában, a jelenlegi száraz klímájú, akkor viszont csapadékos trópusi klímájú Észak-Afrikában eredt az ős Amazonász, és mivel Dél-Amerikának a lejtése az Andok fölgyűrődése felé előtt a csendes óceán felé lejtett, tehát az ős Amazonas az Észak-Afrika felől Dél-Amerikán keresztül haladva a csendes óceán érte el. Tehát ebből a szempontból az Atlanti óceánnak a szétválása a dél-amerikai és afrikai kontinentális lemezek egymástól való távolodása, egyúttal az Andok földgyűrődése pontosan ellentétes irányú folyamatokat generált, mint amelyek az előtt jelen voltak. De Afrikában is fölismerhető például a Niger vízrendszerének az a része, amelyről kiderült az, hogy tulajdonképpen az ős Amazonásznak az afrikai medence részében található. Na tehát így alakultak a geológiai bizonyítékok.
A bizonyítékok következő nagy sorozata, az viszont a második világháborús években jött össze. Miért? Azért, mert a második világháborús időszakban ugye, a terjeszkedő és háborút viselő német birodalomnak az egyik fontos stratégiai célja az a Brit-szigetek izolálása volt. A Brit-szigetek izolálása és a Brit-szigeteknek az elválasztása az észak-amerikai szövetségestől. Tehát tenger alatt járókat azért fejlesztettek ki, hogy ellehetetlenítsék azt a nagyon fontos hadi, de egyúttal civil közlekedést is, ami a két angol szász nagyhatalomnak az összeköttetését biztosította. Hogyan lehetett a tenger alatti járókat felderíteni? A tenger alatti járók felderítéséhez egy úgynevezett echolokációs rendszerre volt szükség, tehát a felszínen mozgó hajóból olyan hullámok irányultak a tengerfenékre, amelyeknek a visszhangját fölfogva lehetett tudni, hogy mi van a hajó alatt, mi van a tengerfenéken, tehát van-e olyan tenger alatt járó, ami veszélyt jelent a fölötte elhaladó hajókra. Ennek a tulajdonképpen stratégiai hadviselési célú újításnak azonban az lett a tudományos következménye, hogy egy meglehetősen pontos echo lokációs térképet sikerült rajzolni az Atlanti-óceánon. Ennek során derült ki, hogy az Atlanti-óceán közepén egy aktívan működő vulkánikus eredetű hátság van, ugye, amely a két lemeznek a szétválásával és az asztenoszféra felől a föld köpeny anyagának a felnyomulásával függ össze. Tehát ez a vörös vonal, amit itt látunk, ez a kissé zegzugos vörös vonal, amit itt Afrika és Dél-Amerika között látunk, ez tulajdonképpen az Észak-Atlanti hátságnak a vonala, amelyet az echolokációs vizsgálatokkal tártak föl. És hogyha most egyel tovább lépünk, akkor ez az egyszerűsített vázlat megmutatja a lényeget, tehát ugye magma, tehát a föld köpenynek a sűrű cseppfolyós viszkózus anyaga az, amely a felszínre jut, és amely létrehozza ezt az óceán középi hátságot. Ezek a vizsgálatok, ezek az echolokációs vizsgálatok voltak azok, amelyek segítségével sikerült megállapítani, aztán globális méretekben is, nyilván a háború utáni 20. század második felében végzett vizsgálatokkal, hogy milyen dinamikus jelenségek zajlanak ugye a különböző kontinentális és óceáni lemezek vonatkozásában. Na most, hogyha ezeknek a változásoknak a típusait megnézzük, ugye, ez az egyszerűsített ábra egy áttekintést ad arról, hogy milyen típusú dolgok játszódhatnak le. Az egyik ugye, amit láttunk, hogy távol, két kontinentális lemez távolodásával létrejön egy óceán közepi hátság. Egy másik típusú jelenség az, amikor óceáni kéreg
nyomul a kontinentális kéreg alá. Miért? Azért, mert az óceáni kéreg nehézfém szilikátokban gazdagabb, ugye? Könnyűfém szilikátokból kialakult kontinentális kéreg alá nyomul, és ezzel úgynevezett szubdukciós övezet jön létre, illetve a kontinentális lemez peremén egy vulkánikus ív. Abban az esetben, hogyha óceáni lemezek között történik ez a változás, ugye? Tehát például egy szubdukció történik óceáni és óceáni lemez között, akkor például létrejöhet egy olyan vulkánikus eredetű szigetcsoport, mint amilyen például a Hawaii-szigetek a Csendes-óceánban. Nagyon egyszerű eszközökkel is szemléltethetők ezek a dolgok, mint itt látjuk. Tehát lehetséges az, hogy egyszerűen távolodnak egymástól a lemezek. Lehet az, hogy a lemezek közelítenek egymáshoz, és szubdukciós övezet jön létre, de az is lehetséges, hogy a lemezek elcsúsznak egymás mellett, ez mind az óceáni, mind a kontinentális lemezek esetében egyike a lehetőségeknek. Ebből a szempontból azt hiszem, elég tanulságos az, hogyha a Földnek ezt a részletét vesszük alapul, hiszen látjuk azt, hogy a Csendes-óceáni, pontosabban a Nazca lemez és a dél-amerikai lemez esetében az van, ugye, hogy van egy szubdukciózóna, a Nazca lemez részéről egy szubdukció történik, és ennek szoros következményeként létrejön a vulkánikus eredetű andoknak a láncolata. Hasonló jelenség játszódik le Közép-Amerika esetében. Ugyanakkor a Csendes-óceánban egy divergens kéregmozgás figyelhető meg a Nazca és a Csendes-óceáni lemez között, és ennek a következménye a vulkánikus óceáni szigetsor, illetve egy ilyen elcsúszással kombinált tágulás zajlik az Atlanti-óceán medencéjében, tehát van távolodás, de van a két lemez közötti elcsúszás is. Ilyen van például még Izland esetében is, amit majd részleteiben látni fogunk itt, ugye? Tehát itt megint csak az Atlanti hátság kialakulására azt az északi részét látjuk, ahol nem csak távolodás van az Eurázsia és az Észak-Amerikai lemezközön, hanem egyúttal egy elcsúszás, oldalirányú elcsúszás is, amelynek az eredménye az a rendkívül erős vulkanizmus, amely Izlandra jellemző. Egy másik ilyen nagyon jellemző része a Földnek, ahol viszont kontinentális lemezek egymástól való távolodásra figyelhető meg, ez a kelet-afrikai nagy árok rendszer, amit itt látunk, és amely nagyon-nagyon szorosan összefügg a hominidák evolúciójával is, hiszen éppen ezen a területen lezajlott kritikus klímahatásokkal is együtt járó földtörténeti változások voltak azok, amelyek divergens evolúciós változásokat
hozhattak létre a régebbi ember ősök, tehát az australopitekuszok és rokon emberősök vonatkozásában. További részletek lehetségesek, tehát látható az, hogy a tágulás az mindig a köveny anyagának az aszenoszférán keresztül való a kéregbe benyomulásával együtt járnak. Itt föl vannak sorolva példái, Közép-Atlanti hátság, ugyanakkor Észak-Amerika nyugati medencéinek és hegységeinek az esete, az afrikai nevezett Rift World, erről beszéltem az előbb, és a Vörös-tenger északi része, északi szakasza, ahol szintén hasonló jelenségek demonstrálhatók, míg ugye a tágulással, óceáni levezek tágulásával járó másik jellemző példa az, amely a Csendes-óceán medencéjében történik, és amely vulkáni eredetű szigetcsoportok létrejöttével jár. Néhány híres hegyvidék, ugye? Az egyik ugye ez a bizonyos Pinatubo vulkán, amelynek a kitörése, vulkáni hangszórása, például éppen a közelmúltban átmeneti, de nem nagy mértékű éghajlati lehűléssel járt. Egy nagyon jelentős hegyvidék az Andok, amely ugye Dél-Amerika nyugati részén húzódik végig, óceáni kéreg szubdukciójával együttjáró folyamat, és kontinentális kérgek ütközésével szubdukciójával járó folyamat, amely a Himalája esetében látható. Ez nem csak a Himalájának, mint láncszegségnek a felgyűrődésében látható, hanem ennek alapján értelmezhető a tibeti plató, mint a Föld legmagasabb és legnagyobb kiterjedésű fennsíkjának, és egyben a Föld klímája szempontjából is legjelentősebb fennsíkjának a kiemelkedése. Általában azok a példák a legérdekesebbek mindig, amelyek sűrű lakott területeken jelentkeznek, tehát az ott élő emberek mindennapi életére is hatással vannak. Hát ilyen például ez a bizonyos Szent András árok Észak-Amerikának a Csendes-óceánhoz közeli részén, ugye Los Angeles közvetlen közelében. Itt akár a 20. században is lezajlottak olyan jelentős változások, amelyek az ott élő emberek életét közvetlenül befolyásolták, és ezekről archív fölvételek is vannak, tehát látható, hogy például ennek a Szent András ároknak a képződésével kapcsolatban, látható, hogy például egy nyilván elnéptelenedett valamikori épület közvetlen környékén több tíz méteres szintkülönbségek jöttek létre, vagy akár olyan árkok jöttek létre, amelyek korábbi utak egyes részeit elválasztották egymástól, és amelyek ugye a légi fölvételeket is világosan látszanak. Itt ugye különböző részjelenségek lehetségesek, tehát majdnem függőleges falak létrejönnek, vagy függő falak létrejönnek, tehát 90 fokosra meredeket falak, vagy például egymáshoz képest elcsúsznak olyan területek, amelyek korábban egymással szomszédosak voltak. A hegységek földgyűrődésének a különböző típusai is demonstrálhatók ilyen módon. Tehát például
lehetséges az, hogy kéreg darabok széttartó mozgásával olyan összetöredezés zajlik le, amelynek során egyesek létre, lesüllyednek mások, ezekhez visszanyitva kiemelkednek, ezáltal úgynevezett sasbércek jönnek létre, ezeket a lesüllyedő elemekkel körülve törésed képződményeket nevezi a geomorfológia sasbérceknek, vagy idegen szóval horstoknak. A másik jellemző vonás az, amikor gyűrődéssel, vagy gyűrődés plusz vetődéssel jönnek létre hegyvidéki formák, ezek adott esetben olyanok is lehetnek, hogy a egyik redő eltakarja a másikat, ez úgynevezett takaróredős kifejlődés, ez Európában mindenek előtt az Alpokra jellemző. A földrengésekkel kapcsolatban néhány apróság, ugye a földrengésnek van egy olyan része, ahol a föld felszínén jelentkeznek nagy erővel a kéreg mozgások következményei, ezt nevezünk epicentrumnak, ahol viszont a földkéreg mélyebb részében tulajdonképpen a rengés kipattan, és látjuk, hogy koncentrikusan terjednek a rengés hullámok, innen kiindulva ezt nevezzük hipocentrumnak. Ennek a mélysége alapján különböztetjük meg, ahogy az előbbieknél láttuk, a különböző típusú földrengéseket.